mondom, nagyon-nagyon szépen köszönöm a fiúknak, hogy ilyen önzetlenül meg feláldozták magukat, és gyakorlatilag az egész éjszakát végig dolgozták azért, hogy megpróbáljuk befejezni ezt a versenyt, úgyhogy tényleg maximális tisztelet és köszönet mindenkinek. Remélem, hogy jó vége lesz ennek a mostani húsvéti versenyünknek. Három kört bírt ki az autó itt az egész éjszakázó szerelés után, és gyakorlatilag az egyes hajtókar kijött a motor oldalán, úgyhogy teljesen vége van ennek a húsvéti hétvégénknek. El vagyunk keseredve, tehát ezt a nagyon sok időt, energiát, amit belefektettek a fiúk az éjszaka, azt nem így szerettük volna, hogy záruljon, de ez így sikerült, úgyhogy ez van, köszönjük szépen!